figyelnek, hogy ott legyenek a startautó mögött. Mondom, Bonaparte Boss lehet az, akit esetleg várásra hajthatnak, illetőleg, amit mondtál, lehet, hogy Cárdenas babával is ez lesz. Hát könnyen lehet, hogy ők tényleg nem tolják majd el az autót, meglátjuk, nézzük. Start. Start elindult a Hippodrom és Lovarda Sprinter Kupa, az év első felének legkomolyabb verseny. Uno del Duomo-nak volt egy pici hibája, Magri viszont kilőtt az autó mögül, és elmegy vezetni a szlovén favorit. Mögött egy másik szlovén ló, vagy a másik szlovén ló, Duc de Corné tudja megfogni a falat magának, hogyha Cárdenas baba egyelőre kiszorul a második spúrba, most tud beülni vele Goran Zolnai a harmadik, negyedik helyre. Ott van Diamant Vénusz és ott van Bonaparte Boss, Uno del Duomo pedig azzal a pici hibával nagyon-nagyon nehéz helyzetbe hozta magát. Magri diktálja a tempót, és ez nagyon komoly iram, az, amit megy a frontban, egyáltalán nem akar lassítani vele José Sagály. Másfél osz Magri előnye egy körrel a végén a Duc de Cornéval szemben. Cárdenas baba jelenleg a harmadik, Diamant Vénusz a negyedik, Bonaparte Boss és Uno del Duomo jelenleg a sor végén. Pokolian jó iramot látszik diktálni a vezető ló, azaz Magli, aki jól ismeri a pesti pályát, nagyon szeret itt versenyezni, belekezdett, ugye a versenyerő rekord ideje 13-3, még akár az is veszélybe kerülhet. A Magli vezet, Magli mögött ott van Duc de Corné, aztán Cárdenas baba, Diamant Vénusz a következő ló, Bonaparte Boss és Uno del Duomo is a kezdeti hibáját nagyon jól jóvá tette, és tulajdonképpen, hogyha nem is tagja a pelotonnak, de azért viszonylag közel van. Ami az elejét illeti, Magli nem látszik lassítani. Magli vezet, az a kérdés, hogy ki fogja őt igazán elkezdeni presszionálni. Egyelőre mindenki a belső spúron versenyez. Most azonban kihozza Cárdenas babát Goran Zolnai, megindíthat egy hosszú támadást, és ugyanezt próbálja tenni Diamant Vénusz is. Jön a verseny utolsó 400 méterre, Magrinak van két hossz előnye a többiekkel szemben. Cárdenas baba megindulni látszik kívülről, Duc de Corné mellett ott van Diamant Vénusz és Bonaparte Boss, de egyelőre Magri erősebbnek tűnik hozzájuk képest. Magri előnye legalább 2-3 hossz is van a befutóra fordulva. Magri vezet mögötte Duc de Corné, Cárdenas baba, Diamant Vénusz, Bonaparte Boss a sorrend. A befutók közepén Magri távolodik a többiektől. Magri ezt a versenyt is meg fogja nyerni itt a Kincsen Parkban. Győzni jár hozzánk Magri, a 8 éves szupersztár José Sagályjal megnyer az idei Hippodrom és Lovarda Sprinter kupát. Magri a győztes, 2 szlovén siker, mert Duc de Corné lesz a második. Harmadik Cárdenas baba, negyedik Bonaparte Boss, Diamant Vénusz talán hibát